Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szegény ember, egy szegény asszony. S azoknak volt egy fiacskájuk, Jancsika, reggel, mikor felkeltek, azt mondja az ember a feleségének, na, édes feleségem, ma elmegyek kapálni. Délkor hozt ki az ebédet, mert nem jövök haza, megszólalt Jancsika, édesapám, én is elmegyek, gyere, fiam, gyere, az apja csinált neki egy kisebb kapát, s elindultak kapálni. Velük ment a bodri kutya is. Mikor odaértek a mezőre, egy nagy fűzfa alá lepakoltak. S a bodri kutya befeküdt a fa alá, kapált a szegény ember, kapált rettentően sütött a nap, meleg volt, s kapált Jancsika is. Egyre oda-oda a fa alá, s nagyokat sóhajtott, édesapám, én úgy szeretnék kutya lenni. Milyen jó a kutyának ott a fa alatt, heverészik az árnyékban. Nekem meg kapálni kell, jól van, fiam, szaladj, hajtsd el a fa alól a kutyát, s feküdj be te a helyére, nem mondatta ezt magának kétszer Jancsika. Oda ment, a fűzfa alól elkergette a kutyát. S ő befeküdt a fa alá, egyszer csak harangoztak délre. Jött az édesanyja a délebéddel. Már messziről kiabálta Jancsika, anyuka, mi az ebéd, kusti? Mordult rá az apja. A kutyák nem szoktak beszélni, Jancsika meg sem mert mozdulni. Odaért az asszony, látja, hogy itt valami nincsen rendben kitöltötte az urának az ebédet, s az ember evett jó ízűen. Jancsika oda-oda pislentott, mondta is egyszer vagy kétszer, anyuka, én is éhes vagyok, de az apja rá kiabált. Kusti! A kutyák nem beszélnek. A kutyák csontot kapnak, bableves volt hússal, jól lakott a szegény ember, s aztán a szegény asszony, hogy az ember ne vegye észre, Jancsikának is adott a bablevesből. Mikor megebédeltek, Jancsika megfogadta, hogy többet nem akar kutya lenni, hanem inkább segít az apjának a kapálásban. Kapálgattak estig, s este szépen hazaballaktak, s még ma is élnek, ha meg nem haltak.